Jó estét kívánok, kedves nézők, ez a Bajnokok Városa, a Fehérvár Televízió sportmagazinja. A nagy székesfehérvári ünnepi események mellett árnyékában egy kicsit velük párhuzamosan figyeltünk az elmúlt héten, egészen most hétfőig az junior öttusa világbajnokságra, amely hagyományosan a Bregyók közi sporttelepen, illetve környékén zajlott, és amelynek kapcsán előtte elmondtuk, hogy szokva vagyunk hozzá, hogy a Fehérváron rendezett öttusa világversenyeken mindig születik valamilyen nagy magyar, éppenséggel akár fehérvári siker. Szerencsére ezúttal is úgy alakult, hogy volt minek és kinek szurkolnunk és örülnünk, hiszen rögtön az első napon aranyérmet szerzett Zsétót Anna és Varga Eszter, akik közül ugye utóbbi hölgy a Volán Fehérvár öttusázója, és aki aztán ezt még meg is tetézte egy jó sikerült mix váltóval, amelyben pedig ezüstérmet szerzett, tehát a junior VB első és utolsó napján születtek magyar érmek, és Varga Eszter mindkettőben aktívan részes volt. Ő van velünk itt most a stúdióban. Szia, köszöntelek, és hát gratulálok először is ehhez a fantasztikus szerepléshez. Gondolom, amikor a junior VB előtt meghatároztad a célokat, ennél sokkal többet azért nem is remélhettél. Elsősorban többes számban szeretném megköszönni, mert mind a kettő csapat munka volt Annával, illetve Gergővel. Hát igen, ez ilyen hihetetlen álom kategória. A legelső napon pályára lépni, az szokták mondani, hogy az nem olyan könnyű, mert hát ugye egyrészt még nem hangolódott rá esetleg az ember, másrészt hát az első nap szereplés az akár meghatározhatja a többit is. Nektek azért jó alapot sikerült lerakni ott rögtön a női váltóban. Mióta készültél rá, és mennyire gondoltad, hogy tényleg ennyire felkészültél, hogy akár egy világbajnoki cím is lehet belőle? Hát, hogy mióta készültem rá, mióta talán 2 vagy 3 éve kiderült, hogy itt lesz Fehérváron a junior VB, akkor már számolgattam, hogy igen, akkor leszek első éves junior, milyen jó lenne rajthoz állni, és hát folyamatosan ennek az érdekében folyt a felkészülés. És mikortól volt biztos, hogy te indulhatsz ezen a versenyen? Hát a junior országos bajnokság után hirdetett Kállai Ákos szövetségi kapitány keretet, akkor tisztázódott le, illetve a Kecskeméti világkupa után, hogy váltóban kapok szerepet az Európa bajnokságon is, meg a világbajnokságon is. Nagyon érdekes, most régen ugye a váltót mindig az egyén, illetve csapatverseny után rendezték, és elég sokszor befolyásolta az összeállítást, hogy a főverseny úgymond hogy sikerült, mert volt, amikor a kapitányok úgy voltak vele, hogy inkább megvárják, hogy kinek milyen napjai voltak. Most viszont hát nem lehetett taktikázni, mert a legelső nap ez volt. Te hogy érted ezt meg, hogy váltóban kell indulni? Volt-e esetleg amiatt szomorúság, hogy ez azt jelenti, hogy az egyéni versenyben így nem lehettél érintett? Mindenképpen örültem a lehetőségnek. Tudtam, hogy a második válogatóverseny gyengén sikerült, így próbáltam megragadni ezt a két alkalmat, hogy azért valamit mutassak, hogy igenis van helyem a junior válogatottságban. Hát olyannyira van, hogy azért ennek a válogatási időszaknak neked már a felnőtt versenyek is egy kissé keresztül húzták, ha lehet így mondani, hiszen az idén már felnőtt világkupa versenyre is elutazhattál, pedig ahogy említetted, első éves junior vagy. Tehát akkor összességében most mennyire pozitív vagy nem pozitív a kép, ami ezt az egész szezont illeti? Igazából nagyon boldog vagyok, mert rengeteg egyéni lehetőséget kaptam, igaz felnőtt korosztályban, nem juniorban, ami az én korosztályom lenne, illetve az eredmények meg sikerültek a junior világbajnokságon, tehát kaptam is, adtam is, mindenhogy pozitívan értékelném ezt az évet, bár még nincs vége. Mindjárt nyilván beszélünk a junior VB-ről és arról, hogy sikerültek ezek a döntők, de egy kicsit megragadva ennél a témánál, a felnőtt öttus az, hogy ízlett, mennyire volt kemény és nehéz. Azért tényleg úgy, hogy gyakorlatilag a junioroknál is csak most kezdesz, hiszen 18 éves vagy, ez egy óriási pluszt jelenthetett, hogy téged a felnőtt válogatottnál vettek számításba. Hát azt éreztem mindenképpen, hogy hatalmas ugrás volt. Ugye tavaly még csak ifi voltam, onnan bekerülni a felnőtt válogatottba, a nemzetközi mezőnybe, kemény feladat volt. Valamelyik része sikeres volt a feladatok megoldását illetően, valamelyik kevésbé, de az biztos, hogy így, hogy a felnőtt világkupák után versenyeztem juniorba, sokkal lazábbnak tűnt a mezőny. Uh-huh. Nagyon nehéz, nagyon más kávéház a felnőtt öttusa az ifi után? Azt kell mondjam, hogy nagyon tapasztaltak, hatalmas rutinnal
rendelkeznek, ami velem szemben hát esélytelen, hogy még egyelőre a nyomdokaikba lépjenek, de hát pont azért voltam ott, hogy én is megszerezzem ezeket a tapasztalatokat, élményeket, hogy később tudjak belőle kamatoztatni. És mi volt ennek az előzménye, hogy téged egyszer csak a felnőttek közébe tettek éppen, hogy kiöregedtél az ifiből, hiszen azért ez valamiféle tehetségnek vagy eredménynek az elismerése kell, hogy legyen. A fedett pályás bajnokság válogatott erre a szóban forgó első Los Angeles-i világkupára, és mivel ott sikerült egy döntőt fognom, nyílt alkalmam a Kecskeméten, majd Dzsonkovban, és az eddigi világkupák alapján a döntőben is rajthoz állnom. És egyáltalán mióta öttusázol? Hú, régóta, pedig nem is vagyok öreg. Igen, szakadom, mondja ezt valaki, aki még épp, hogy csak nem ifi. Igen, tehát 6-7 éves koromban kezdtem el. Nyilván két tusával kezdődik, úszás, futás, de mióta az eszemet tudom, az öt tusa körül forog az élet. És hát itt fehérváriként nyilván ez nem volt egy nehéz választás, hiszen mégiscsak az ország egyik legjobb műhelyében voltál. Akkor érzed folyamatosan a fejlődést, és hogy érdemes volt ezt a 11-12 évet rááldozni? Mindenképpen, és örülök, hogy végre én is megkaptam ezt a hőn áhítatott pozitív visszacsatolást, hogy mégis jó irányba halad a munka. És összességében akkor lezárva ezt az idei felnőtt szezont, aminek nyilván még hosszú folytatása lesz, melyik volt az a része, vagy az a verseny, ahol azt gondoltad, hogy tényleg akár keresni valód is lehet a felnőttek között, mert hosszabb távon nyilván majd? Mindenképpen Los Angeles-t emelném ki, az volt életem második világkupája, és hogy ott egyből döntőbe jutottam, nagyon pozitív élmény volt. Ráadásul azért az világlátásnak sem lehet utolsó, hiszen gondolom, ifiként nem nagyon jutottál el ilyen távolságokba. Nem, ezt megelőzően Buenos Airesben voltam, egy ifi világbajnokságon. Hát úgyhogy gyakorlatilag felnőtt élményekkel és sikerélményekkel a hátad mögött várhatod ezt a junior világbajnokságot, és rögtön az első nap akkor ugye el kellett kezdeni ezt a váltót, ami egy nagyon speciális műfaj, mert azt mondják, hogy az amúgy egyéni sportág öttusán belül talán ez a legalkalmasabb arra, hogy csapatként is tudjon működni egy kétfős alakulat. Ez mennyire működött nálatok Zsétót Annával, akivel egyébként nem vagytok klubtársak? Szerintem ez ilyen álomszerű volt. Ez a váltónap olyan volt, olyan verseny volt, ami nagyon kevésszer adatik meg egy sportoló életében, hogy minden tökéletes volt, minden gördülékeny volt, magabiztosak voltunk, és leginkább megállíthatatlanok. És miben nyilvánul meg ez a fajta egység? Tehát amikor két versenyzőt, akik amúgy nem egy klubban vannak, nem is edzenek olyan sokszor együtt, bár nyilván ismerhettétek azért egymást, tehát hogy ott azért egymásért is kell küzdeni egy ilyen versenyen. Mindenképpen nehéz feladatnak mondanám, hogy valakivel közös hangra kerülj. Az apró dolgokban, mozzanatokban rejlik a kulcs, hogy együtt megyünk reggelizni, megvárjuk egymást, együtt melegítünk, gyakoroljuk a váltásokat. Ezek ilyen nagyon pici, amúgy nem nagy befolyású dolgok, de ezek teszik a két versenyző csapattá. Na és akkor hogyan alakult ez a váltóverseny? Mindenképpen nem lehet úgy visszaadni, amit, ahogy átéltük, hogy a melegítésnél, akár ahogy utaztunk, csak a minimális különbség volt ugye a versenyhelyszínek között, de együtt mentünk, együtt pakoltunk, és ez olyan verseny volt, amire egész életemben emlékezni fogok, abba biztos vagyok. És mikor a legelső pillanatban beleugrottál a medencébe, vagy az első tustattad a páston, tehát van olyan, amikor ráérez az ember, hogy ez lesz az ő napja? Egyáltalán menjünk végig a tusákon, hogy melyikben hogy sikerült? Minden tusában azt kell mondjam, hogy erősek voltunk. Egyikben sem maxoltuk ki a tudásunknak megfelelően, hogy így utólag visszagondolva, de mindenhol jó eredményeink voltak, és a mezőny elejébe végeztünk, hiszen talán úszásba lettünk másodikak, illetve kombiba, a többi számot megnyertük, a vívást, illetve a lovaglást. Ez egy elég kiegyensúlyozott eredmény. Nem tudom. És a vívás vagy a lovaglás után beszéltetek először róla, hogy ezt akkor meg is lehet nyerni? Nem beszéltünk róla. Szerintem mindketten éreztük,
motoszkált a tudatunkban, de a feladattal foglalkoztunk. Ez kimondatlan remény volt. Hát nyilván, de azért mondjuk, amikor oda álltatok az utolsó szám rajtjához, ott azért már azért másodpercesítve van, hogy úgy mondjam, hogy mennyivel vezettek. Azért nyilván az volt bennetek, hogy ezt azért kár lenne veszni, hagyni. Őszintén én nem tudtam, hogy mennyivel indulunk első helynek. Direkt nem is néztem meg, annyira sokat tud változtatni akár egy lövészet, vagy még ha a futás annyira nem ismeri, csak ugye kétszer két darab 800 méter van, de egy elkottázott lövészet boríthatja a sorrendet, úgyhogy nem kérdeztem senkitől, nem is mondta senki. Szurkoltam Annának az első két 800-on, illetve a lövészeteknél, és utána úgy gondoltam, hogy itt a feladat, ezt meg kell csinálni. És hogyha képes vagy ennyire kizárni ezt a tétet, meg azt, hogy álltok valójában, ez azt jelenti, hogy tudtad az egyes tusában nyújtott teljesítményedet úgy önmagában nézni, hogy akár ez az egész karriered, a fejlődésed szempontjából, hogy most mit valósítok meg abból, amit kértek, hogyan vívok, hogyan lövök, hogyan teljesítem. Tehát, hogy tudod-e magad ennyire kontroll alatt tartani? Mert nyilván ez is egy tapasztalat, hogy az ember körülményektől függetlenül tudja hozni egy stabil átlagot. Hát ez változó, még nyilván nagyon fiatal vagyok, és kevésbé tapasztalt a versenyzésben, de igyekszem azt a szintet elérni, hogy igenis tudjak mindent kontrollálni, tudjam kezelni a dolgokat megfelelően az adott versenyhez, és ne az legyen, hogy a külső dolgoktól függ az én versenyzésem. Elég sok edző foglalkozik veled, ugye minden számban van szakember. Tűztek ki esetleg részfeladatokat, vagy egy-egy versenyen van úgy, hogy megmondják most a vívásban, mire figyeljél, vagy esetleg, hogy mit csinálja a lövészetnél, hogy állj be az állásba, de amikor azt mondják, hogy most nem az a lényeg, hogy éppen hogy állsz, meg mit érsz el, hanem hogy teljesítsd ezt, mert ha ez megvan, akkor ez mindig meg lesz ez a tudás. Igen, tehát ez jellemző alapból, azt tekintve, hogy van mindenhol egy ilyen végeredmény az adott szakágon belül, hogy mit szeretnénk elérni, de le van bontva különböző feladatokra is, hogyha nem is az a vége, de ez a része így sikerült, meg ez a része úgy sikerült, akkor már nagy lépést tettünk előre, ez mindenhol jelen van. Volt-e olyan tusa vagy olyan része a versenynek, amelyik különösen úgy érezted, hogy jól sikerült, és ami úgy esetleg még nem is volt így, vagy így nagyon büszkévé tett? Nagyon pozitívnak éreztem a vívást. Ugye ez volt az első világbajnokságom, és úgy éreztem, hogy erős vívócsapatunk volt Annával, mindkettőnk magabiztos volt, illetve a kombinált számnak is nagyon örültem, egész jól ment a futás, a lövészetem is az első, az ugye hibátlan volt, és így kezdeni egy világbajnokságon szerintem többet nem is kérhet bárki. Azt jól tudom egyébként, hogy van külön lövőedződ, és olyan is, aki a kombinációval foglalkozik, mert ez a lövészet azért ez egy elég speciális lövészet. Külön lövőedző van, külön futóedző, és a kombinált edzéseket közösen tartják. Uh-huh. Mert hogyha jól tudom, hogy Papanit Zoltán felel a lövészetedért, aki egyébként kiváló sportlövő volt, sportlövő, tehát nem futás közben lövő ember, hanem olyan, aki odaállt és ugye kellett neki. Tehát, hogy ezt azért nem lehet egyszerű összehangolni, amikor ő mondjuk egy lövészet technikát tanít neked, de közben azért bejön az a nehezítés, hogy neked adott esetben 180-as pulzussal kell odaállni, lőni. Tehát ez fel is van építve, mert van külön lövő technikai edzés is, illetve a kombinált számnál már direkt meg van beszélve, hogy mennyit futunk, akkor milyen lesz a terhelés, akkor hogy lövünk, most ilyen lesz a terhelés, akkor kettőt lőjél. Uh-huh. Tehát közösen dolgoznak együtt a futóedzőnkkel. És ez a szakember csapat, amelyik most a te felkészülésedet, vagy azt is segít, hiszen nyilván többen vagytok, ez mekkora segítséget jelent? Tehát neked azért ez a nagyon sok edző, ez nyilván mindegyik a maga területén sokat tud hozzáadni ahhoz, hogy fejlődjél. Szintén nélkülözhetetlen. Tehát mind az edzőkön keresztül, akár a szakembereken át, rengeteget jártam ugye akár orvoshoz, vagy épp a pszichológusom, aki segít, mindenki nagyon-nagyon sokat tett azért, hogy én most a junior világbajnokságon így szerepeljek. De ha már csak arra gondolok, hogy akik támogatnak minket, akár a szövetségen, vagy az egyesületen keresztül, ez mind elengedhetetlen ahhoz, hogy odaérjen valaki. Ezt komolyan mondod, hogy 18 évesen, tehát éppen, hogy junior korú versenyzőként, sportpszichológus is
segít. Igen, igen. Most már hála a Volánnak, amúgy több mint egy éve együtt dolgozom sportpszichológussal. Nagyon fontos lehet azért egy olyan sportágban, ahol egy mondjuk egy tusnak vagy egy elrontott lövészetnek a kudarcán is azonnal túl kell lépni, nem? Tehát nem igen. lehet foglalkozni az előző másodperccel sem. Igen, tehát elhagyhatatlan szerintem. Most már amúgy minden sportágban nem lehet meglenni mentális felkészülés nélkül. Na és milyen érzés volt? Ez a legrosszabb kérdés, amit föl lehet tenni. Tehát beértél a célba, világbajnok lettél, azért az egy olyan premier az életedben, amit át kellett élni. Ez a tipikusan felfoghatatlan. Tehát még az azt követő éjszaka is felriadtam, oda nyúltam az ágyam mellé, megtapogattam, jó, még ott az érem, akkor egy kicsit visszaazom. Tehát nem tudtam épp észre felfogni, még most sem tudom, szerintem napok, hetek kellenek ahhoz, mire ez így leüllepszik bennem, és akkor át tudom úgy gondolni, hogy akkor, na, elemezzük, hogy mi történt. Aha. És hát ugye a sportban nincsen mi lett volna, ha, inkább úgy kérdezem, hogy másnap, amikor mégiscsak felébredtél, és esetleg ki is pihented magad, akkor vagy két nap múlva oda tudtál volna állni, mondjuk egy egyéni selejtezőben? Adott ez annyi pluszt, hogy a fizikai fáradtság az ne számítson ilyenkor? Szerintem minden sportolót vinne a szíve, hogy még, hadd versenyezzek, hadd csináljam, hadd mutassam meg. Mindennek megvan az oka, azt mondom. Most ennek is megvolt, hogy én két váltó szerepet kapjak ezen a VB-n. Hát nincs okod nyilván keseregni miatta, esetleg egy annyi hiányérzet lehet, hogy hát tényleg nyilván öttusázóként az ambíció azért az, hogy egyéniben, csapatban, tehát a főversenyeken odaállhass, nyilván lesz még rá alkalmad, de mennyire tudtál egy aranyérem után egy héttel később egy másik váltóhoz úgy odaállni, hogy éhes vagy a sikerre is, és ugyanúgy fel kell pörögni? Próbáltam ezt az egészet külön tenni, tehát ez egy teljesen más verseny volt, ha már csak azt tekintjük, hogy itt most fiú volt a párom, tudtam, hogy erősebbek lesznek a csapatok, hisz itt mindenki már a legjobbakat szokta indítani mixváltóba, és úgy voltam vele, hogy próbáljuk meg. Na és ez hogy sikerült, ezzel mennyire voltál elégedett? Az ezüstérem persze kiváló. Hát ez még talán még felfoghatatlanabb, mint az arany, nagyon nehéz nap volt ez a mix váltós nap, azt kell mondjam, mint ahogy említettem Annával, minden könnyen ment, minden jött, minden egyszerű volt, na hát ez annyira szenvedős volt, hogy mindenhol jöttek a feladatok, a nehézségek, akkor, hogy egy másik sportolóval megtalálni ugye a közös hangot, átállni a női váltóról a mix váltóra, azért kicsit más, és vért izzadtunk. Tehát folyamatosan dolgoztunk, hogy ennek meglegyen az eredménye a nap végén. Akkor azért visszautalva akár a sportpszichológusra, az, hogy ennyiféle kihívásnak mentálisan, fejben is, akár egy napon belül meg kell felelni, ezek azért nagyon komoly és jó tapasztalatok, nem? Hiszen a pályafutásod elején. Igen, mindenképpen azt kell mondjam, hogy ez a pozitív dobozba megy. Itt annyi volt a változás ugye az első a női váltóhoz képest, hogy amikor odaálltatok a végén, akkor gyakorlatilag reálisan látszott, hogy az oroszokat nem lehet utolérni, bár persze ebben a kombinációban azért történtek már meglepetések. Itt mennyire sikerült az adott feladatokat, amiket kitűztél magad elé megvalósítani az egyes tuságban? A vívást egy kicsit sajnáltam, mert görcsösebbnek éreztem, mint a női váltóban. Éreztem magamon a feszültséget, hogy akkor ez egy másik váltó, másik lehetőség, de végül is egálban zártam ezt a tusát. A többire pedig nem lehet panaszom a lovagláson, ami a vívásban elmaradt pozitív érzés, az visszajött. Nagyon-nagyon élveztem azt a lovaspályát, a kombináton, meg nem tudom megmondani, mikor futottam így, mint most a második 800 méteren. Összességében, hát majdnem azt mondom, hogy függetlenül, de persze nem függetlenül az érmektől, meg az eredménytől, érzed úgy, hogy most ezen a junior VB-n azért mindenkinek üzentél, egy kicsit letetted a névjegyed. Nyilván a szakemberek számára nem vagy ismeretlen, a közvélemény majd ezután fog úgyis megismerni, de hogy valami olyat mutattál, ami alapján te most hosszú ideig azért kihagyhatatlan leszel junior, és hát később nyilván felnőtt válogatottakból is megvan ez az érzés? Hát minden év, minden verseny más lehetőség, tehát ez majd még eldől a későbbiekben. Leginkább úgy érzem, hogy ez nekem önmagamnak szólt, hogy megbizonyosodjak róla, hogy igenis nem értelmetlenül kínzom magam nap, mint nap, hanem hogy ennek egyszer
meg lesz az eredménye, ki fog fizetődni. Megmondom őszintén, hogy ez a 21-2 perc, vagy nem tudom mióta beszélgetünk, ez engem erről győzött meg, nem csak az, hogy megnyerted ezt a versenyt, vagy szereztél egy ezüstérmet, hanem mert azt látom, hogy ez a fajta tudatos készülés, ami arra szól, hogy te föltetted az életed az öttusára, és ma már 18 évesen is mindent képes vagy alárendelni, ez abszolút megvan benned, úgyhogy gondolom, ha azt kérdezem, hogy milyen nagyobb terveid vannak, akkor tényleg akár a legmerészebbeket is megfogalmazod. Persze, tehát onnantól kezdve, hogy szeretnék egyéniben szerepelni juniorban, hogy szeretnék felnőtt válogatott lenni, szeretnék érmeket, hazai, illetve nemzetközieket szerezni, és nyilván ott lebeg a szemem előtt, hogy olimpián részt venni, esetleg nyerni. Hát így, nem is kell ennél lejjebb adni, ha már egyszer Székesfehérváron tusázik valaki, azért ennek itt van hagyománya. És mit kell egyébként tudni rólad, most mit fogsz csinálni érettségi után, mert hogy ugye nyilván ez egy más szempontból is vízválasztó az ember életében. Pécsre jelentkeztem egyetemre, öttus a szakedzői szakra, majd itt a hónap végén fog kiderülni, hogy felvettek-e, illetve egy személyi edzőszakot is megjelöltem itt Székesfehérváron, a Kodolányin. Amint látszik, az öttusa van a középpontban, tehát most hosszú évekre előre én ezt helyeztem szem elé, hogy ez legyen a legfontosabb, majd később, ha egyszer abba marad a sport, szeretnék még egyetemet, annál is konkrétabban pszichológia szakot elvégezni, de ez még nagyon a messzi jövő zenéje. Jól ráéreztem, hogy neked azért fontos ez a pszichológia dolog. Igen, hát igen, nagyon a szívem csücske. Nagyon jó tapasztalataid vannak, és versenyzőként ebben az évben van-e még feladat? Igen, októberben kapok még lehetőséget egyéniben az U23-as Európa-bajnokságon. Az lesz, azt hiszem, az évzáró verseny, mint nemzetközi tekintetben, ugye most a felnőttek fognak jövő héttől versenyezni, aztán az IFIK, és akkor ez az U23-as az utolsó. Hát akkor jó pihenést addig is, amíg lehet, mert azért egy kicsit rád fér nyilván, és gratulálunk még egyszer ezekhez a csodálatos eredményekhez. Köszönjük szépen, és köszönöm szépen én is külön. A kedves nézőknek pedig köszönjük a figyelmet, szurkolunk természetesen, hogy folytatódjon a kiváló fehérvári öttusa tradíció, nem csak a versenyek rendezését, hanem az eredményeket tekintve is. Láthattuk, hogy azért van rá garancia. Viszontlátásra!